belevágunk. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek. Thank you very much for coming. We just agreed that there is going to be a bilingual warm-up event of the festival, as megegyeztem, az itt jelenledő kell, hogy magyarul és angolul csináljuk, és beleférünk remélhetőleg 40 percbe, úgyhogy akkor ezt rögtön két nyelven celebráljuk. Ez a 23. Anilogue Fesztiválnak az első hivatalos eseménye, egy kis bemelegítő, hiszen a fesztivál az majd jövő szerdán kezdődik 25-én, és ez újra nagy szeretettel felvatjuk Anilogue helyszínként ezt a csodálatos teret, a Magvető café. So the festival itself would take place from 25th to 29th next week, from Wednesday to Sunday. But this is the first official event. This is the warm-up event of the festival, where the festival organizers are trying to give you a table of the contents of what we are up to. Tehát a fesztivál szervezőiként mi ketten elmeséljük most röviden néhány trailer tarkítva, hogyha a technika is engedi majd, hogy mikre készült ebben az évadban, itt már a 23. évad a fesztiválnak, és mellettem ő Kreet Paljas, aki a fesztivál programigazgatója és szíve, lelke, motorja, úgyhogy egy csomó mindenről ő sokkal részletesebben tud beszélni, én meg csak kis dekorációs elemnek itt feldobom a hangulatot. Liszka, Tamás vagyok, a fesztivál másik alapítója. Én azt gondoltam, hogy legelőször azt mondanám el, hogy ez a kis cím itt fölöttem, hogy Budapest Vienna, ez mit jelent. I just introduced my partner, my wife actually, and also the program director and the art backbone and everything of this 23-year-old festival, Kreet Paljas. She lives here in Budapest, but she's originally from Estonia. She used to run the Estonian Cultural Center here in Budapest for many years, and now she's focusing on being the best program director in the animated world, and she's quite good at it. So for just to explain this, is a little note behind me. Budapest Vienna, after 14 years of a little pause, be returned to be a by-country, really international animation film festival, meaning that the same programming is shown to the Vienna audiences and the Budapest audiences, with a little underline on the Budapest, because the main events and the guests and the juries would visit Budapest, and the films only would travel to Vienna, but it's going to be simultaneous event. Tehát ebben az évben 14 év után visszatérünk Budapest mellett Bécsbe is. Volt 5 éve a fesztiválnak, jó rég, 23 év alatt sok-sok kalandunk volt egy 5 éves kalandunk, hogy egyszerre vetítettünk Budapesten és Bécsben, oszcilláltunk a két helyszín között fesztiválszervezőként, és ez még arra régen volt, hogy akkor még a celluloid időszakban voltunk, tehát nem is volt, külön furgon kellett, ami a kópiákat röptette, vagy amit délután Budapesten vetítettünk, az este már Kécsbe fűződjön be a mozigépbe, és ehhez a hagyományhoz térünk vissza, most már egy kicsit technikailag könnyebben, de ehhez, hogy tényleg két ország között vibrálnak az animációs filmek, ezt most újra átélhetjük, remélem, hogy lesz a szervezőkök kívül olyan néző is, aki így a két város között utaz, but nincs olyan messze Bécs. So we're going to oscillate between the two cities, Vienna and Budapest for the next week, and maybe there will be some hardcore viewers who would also oscillate with us between Austria and Hungary. But if you don't worry, because most of the programs are equally the same in both countries. So, mielőtt Krétek átadnám a szót, vagy a mikrofont, levetítem a kis traileröket, hogy a kis összkép kialakul, aztán végigmegyünk, hogy milyen fontos filmek, milyen fontos programelemek lesznek idén a fesztiválokon. Before I head over the mic to Kreet, I would like to show you the trailer just to give you a visual synopsis of what is going to happen, and it's going to be an online
streaming, so I hope the network is fine. Yes, the network is fine. Some of the clips that you've seen were from our opening film, which this year comes from France. A Magnificent Life is the international title. The original French title is Marcel et Monsieur Pagnol. It's a French film about the French filmmaker and playwright Marcel Pagnol, who was deemed a pioneer of what was the opposite of silent film? Sound film? Or Yes. Yeah, Toki. In the 1930s, he was one of the first creators in the great French cinematography to try the artistic potential of characters talking on tones. And this film is directed by Sylvain Chomet, whom you might know because of his 4 Oscar nominations and his previous film Triple du Belleville. So if you would see it, it was the same very rich visual style and a very heartfelt story of a filmmaker in the making in the early periods of the film. For us Hungarians, this film is not only great for itself, but also has some Hungarian relationships, because the first one of the first talkies in French cinema was written and co-directed by Pagnol, who is the main character of this movie, and the other co-director was Alexander Korda, the groundbreaking, the eminent area filmmaker, who was one of the first people in Hungary filmmaking to make an international footprint. Tehát a Csodálatos Élet című filmmel nyitunk szerdán az Urániában, és aztán csütörtökön este Bécsben is ugyanezzel a filmmel nyitunk. Ennek a filmnek a magyar címe, illetve az eredeti francia címe Marcel et Monsieur Pagnol. Ez egy találkozás a Piatalendere típusú karítés. Az idős, már nagyon rangos drámaíró, filmkészítő visszanéz, találkozik, képzelt saját gyerekkori magával, és hát a legnyert dolgokról beszélgetnek, de hát a filmen keresztül Marcel Pagnol volt az a francia alkotó, aki a drámaíróként kezdett, és aztán meglátta a lehetőséget a hangos filmben az 1930-as évek elején, tehát ő az egyébként is nagyon gazdag és izgalmas francia filmőszéletben ő volt az egyik első úttörő, aki hangos filmmel kísérletezett és hatalmas sikert aratott, ami nem csak a saját tehetségre támaszkodott, hanem társrendezőjeként a mi Korves Sándorunk vett részt. Ez a Marius című film volt, ami hát abszolút a francia és az egyetemes filmtörténet része, és erre az életútra, erre a kivételes filmes életútra reflektált Sylvain Choménak, a 4-szeres Oscar-jelölt Sylvain Choménak, ugye a belvédi rendezvú rendezőjeként szerettünk meg oly sokan, ez az új filmje. Az előző filmjét egyébként Sylvain Choménak nagyon szeretett, az Illusionistát is az Anilogue-on láttatta először a hazai közönség, és hát most ne nézzük, hogy ezt a filmet, és mi mutathatjuk be, és nem csak magyar premierek, hanem osztrák premierek is csinálunk, tehát igazán és magunknál nagyobbnak érezzük már ettől a kis téttől is magunkat, és ha jól emlékszem, ez az a film, aminek az amerikai premierje, jól emlékszem, március 27-én, tehát jövő pénteken lesz az amerikai bemutatója a filmnek, úgyhogy
26-án egy nap előtt az osztrák bemutató nálunk, és 25-én a magyar bemutató nálunk. But just mention that extremely proud of this premiere, this opening film for our festival, because it precedes only with a couple of hours or days the official American US premiere, which would be celebrated next Friday, just after the Austrian premiere on Thursday at Anilogue and Hungarian premiere on Wednesday at Anilogue. So we feel like a large festival, which we are not, but these illusions sometimes come to us. I show you the trailer of the film. Nem mutatom a film előzetesét, én ne csak én veszőjek. Il faut savoir tirer sa révérence. Ah non, il est hors de question que vous arrêtiez d'écrire. Marcel, mes lectrices raffolent de votre travail. Elles veulent tout savoir de vous. Qu'est-ce que tu veux, Marcel? Je veux pas que tu écrives n'importe quoi sur nous, parce que partout où tu es allé, je suis allé. Simone, ça y est, je suis muté à Paris. C'est là que tout se passe. Progression. Si l'écriture ne marche pas, je pourrais me remettre à enseigner. Et être malheureux devant ton tableau jusqu'à la fin de tes jours? Eh ben, c'est pas comme ça qu'on va devenir célèbre. Et pourquoi tu n'écrirais pas une pièce qui se passerait chez toi, à Marseille? J'ai le point. Ce Marius, c'est un chef-d'œuvre. Ce succès n'a pas l'air de te faire plaisir, Marcel. Qu'est-ce que je vais faire maintenant? Et action! Mais qu'est-ce qu'il a de plus ton cinéma parlant, hein? Grâce à la caméra, je pourrais m'envoler dans les airs. Je ne serai plus limité par les dimensions de la salle. Je pourrais montrer un visage à 50 cm pour y voir couler une larme. Tu veux que je pleure? Finalement, je vais le faire, ton boulanger cocu. Oh. Mesdames et messieurs, Marcel? Pagnol! Monsieur Marcel Pagnol! Je te le promets, maman. Un jour, tu seras fière de moi. Alors j'ai hâte de voir. Igen, Szajcs, mert eléggé retinabarát filmmel indítunk, így körön ránézni ezekre a képekre, és akkor még nála a mikrofon, most már tényleg átadom, így játok, megbeszéljük Krékával, hogy pár szót azért mondok erről a zárófilmről is, amelyet hát úgy zárófilm, hogy szombat este a díjkiosztó az Uránia Nemzeti Filmszínház dísztermében lesz. Átadjuk a díjakat, és utána bemutatjuk ezt a japán filmet is. Gondolkodtam rajta, hogy pontosan hogy kell kiejteni a főszereplő nevét, a címszereplőnek a nevét, harmadik Lupin, hogyha franciásan mondom, a Halhatatlan Örökség, ez egy nagy franchise, vagy széria, aminek sokadik része. Valójában japán, úgy kell kimondani, mint hogyha egy japán-franciául próbálra beszélni. Rupert, a japán címe, ezzel jól hallottátok. Szóval ez egy nagyon látványos, nagyon izgalmas, eseményben dús film, amelynek megvan a saját rajongótáborát természetesen Japánban, de tudjuk, hogy ezt saját tapasztalatomból is tudjuk, hogy a japán animációnak egy külön kultúrája van itt Európában és Magyarországon belül is. Úgyhogy a mi programunk, hogy általában is évről évre elmaradhatatlan ennek a japán filmnek, de természetesen mindig arra törekszünk, mint minden filmmel, minden országból, hogy ne csak tehát a tipikus műfai filmeket, ami a japán animéről, azért mindenkinek van egy benyomása, hogy ez milyen, azokat a filmeket szeretjük a legjobban, amik kilógnak valamilyen módon ebből a sorból. Úgy gondoljunk, hogy ez a film is ezek közé, tehát mindjárt megmutatom a trailerét is, vagy hát ugye azért egy Mi az aki, vagy egy Mamoru Hosoda film, vagy egy Koji Yamamura film, akinek ezek a nevek mondanak valami, ők igazi japán filmesek, de valahogy nem a sablonban gondolkodnak, hanem valami egészen új, egészen izgalmas képi és történetmesélési technikával bűvölik el a nézőiket.
ezt a filmet azért választottuk zárófilmnek szombat estére, hogy újabb ilyen élménnyel és esetleg új rajongással gazdagítsuk a közönségüket, és azért mondom, hogy kura zárófilm, mert igazából utána mi vasárnap egész nap rengeteg betítésünk lesz az Urániában, szinte mindent, összes egész estéset újra meg lehet nézni, ahol kaptuk jogot kétszeri vetítésre. Just in short, in English, our closing ceremony will take place on Saturday evening in Urania National Film Palace, where after handing out the awards for our several categories from our great jury members, we would have the Hungarian premiere of Ludwig the Verge, which is part of a franchise in Japanese anime fans. Among them, it's a very popular and a very special, very curious action-filled saga. And maybe it's better if I don't even try to articulate or describe the film, just show the trailer of it. 俺の名はルパン三世かの名高き怪盗ルパンの孫だ世界中の警察が俺に血眼おそらくそこにはとんでもないお宝が眠っているはずそう世界がひっくり返るほどのなまるで島に導かれてるみたいだな開いてごらんよ外目をいよいよご対面かケリをつける時が来た意外なサプライズねこの島で何が起きている狙った獲物は必ず奪う神出鬼没の大泥棒それがこの俺ルパン三世だ俺は泥棒だ楽しむだけさ No? És akkor mi mindig élnek, ez is az én témám, hogy a zsűri. Most reggel még a KD elönt, én már nem sem emlékszem rá, a Kreet azt állítja, én abban beleegyeztem, hogy 2-3 filmen kívül mindenről épp beszélve. Úgyhogy ez oka, hogy gyorsabbra kell ellenősítjük kávétőzés után megbeszélni ezt a témát. Na jó, szóval a zsűri, 2 zsűri, és van mind a 2 3 tagú. Az egész estés filmeknek ez a 3 kiváló animációs szakember lesz elbírálója. Igen, jól emlékszem, 5 vagy 5 film van most versenyvesztesek, 11 egész estés filmmel jelentkezünk a fesztivál napjaiban. És ebből 5-öt öntelt elhelyeljük a zsűri idegrendszerek, mondják meg, hogy melyik a legjobb. Tóth László kollégánk, a Kecskemét Film új vezetője, Mikulás Ferenc, a legendás alapítója a Kecskemét Filmstúdiónak, és nagyon sok animációs filmnek, sorozatnak a megálmodó és producere. Egy kicsit visszavonuló, reméljük, hogy ne teljesen, és utódjául Tóth Lacit választotta, aki biztos vagyok benne, egy csodálatos jövőt tud a kecskeméti animációs hagyománynak teremteni. Vanya Andrievics egy nagyon izgalmas horvátországi animációs stúdiónak az alapítója és producere. Nagyon sokszor volt pár itt nálunk látogatóba, hiszen Horvátország nincsen messze. Nagyon hasonlóan gondolkodunk az animációs filmek világáról Vanyával. Nagyon örülök, hogy ezúttal a zsűritagként is köszönhetjük, és itt lesz Bogdan Achimescu, akinek a neme ellenére nem Románia a lapcíme, hanem ő jó sok évet, több évtizedek óta lassan Krakóban, a Krakói Művészeti Egyetemen dolgozik, és kiváló animációs és médiaművészeknek egész sok hadseregét állította már ki, és ő Romániában született, és tud is majd az egyik legműveltebb és megszórakoztatóbb ember, akiről valaha találkoztam, úgyhogy az, hogy ő így zsűrisz, ebbe elvállalta a zsűrutagságot, ez nekünk nem csak megtiszteltetés, hanem személyes öröm is, mert tehát nagyon jól lehet beszélgetni filmekről, művészetről, mindenről Bogdannal, úgyhogy ez itt szuper zsűri összeállítás, nagyon büszkék vagyunk rájuk, és nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy melyik filmnek nekitéljük a fődíjat az 5 versenyző film közül. Just in short, in English, this
this is the feature film jury for this year. There's a legendary film studio in Hungary since the early 1970s in Kecskemét. Everybody who's born and raised in Hungary have been born and raised on the films that they created, and the new director of this studio is called László Tóth, and two are lucky accepted the job of being on jury with us this year, as well as Vanja Andrijević from Croatia. She's the head and the main producer of Gonobo Studio, a very sparkling, exciting animation studio with lots of festival awards from all over the world in the past 10-20 years. So Vanja has a very specific taste for good films, and to pick the right scripts and connect it to the right people to make it. She's a wonderful animation professional, and I'm very happy that she's going to join us this time again as a jury member. And Boldar Ahimescu is originally from Romania, and now is a professor at the Arts University Krakow, Poland, and he's been educating lots of great, wonderful animation and media artist students in past years. And it's a pleasure for us that he joins this wonderful team on jury for the features. We have 5 feature films in competition and 6 other films out of competition this year. One of them is being Labyrinth, which is also a Japanese film, and maybe a few words about it, but maybe a few images about it in form of a trailer. A Labyrinth című filmnek azt hiszem a legjobb hogyha, hogy tartson megígértem, inkább megmutatom a trailerét, ez is versenyben van. どこで割っちゃったんだろう。大丈夫ですか？スタンプが喋った。あなたも閉じ込められたんです。このラビリンスに。誰か助けて。私よ、私。じゃーん。なんで私が2人？私の現実乗っ取られた。さてこれはピンチですね。1億いいねをかき集めて理想の私になる。もう一人の君はとても生き生きしている。あんなの私じゃない。それを決めるのは君じゃない、周りの人間だ。新たな世界を生成するだけだ。あの子のいいね前よりずっと集まってる。諦めんのかよ。しおりはまだ消えてないよ。一緒に現実に戻るんです。あなたのおかげで勇気が湧いたから。迷宮のしおり。Hát, mint ebből a trailerből is látszott, Japánban is viszonylag friss premierről van szó, január 1-én, meg a tokiói mozikban, és nem sokkal később, even Budapesten, so it's a very fresh film, as you could see from the trailer. The Japanese premiere took place in the 1st of January this year, so Hungarian anime fans can only be happy to be so much up to date with the Japanese animation, thanks to festivals like this one. And thanks to, of course, the studios were willing to delegate their new films to such a small country, such a small festival. But thank God we ate some little respect with Japanese film studios over the years, so the term Anilogue is not totally unknown for them. A film maga az hát, ahogy látszott is a trailerből, alapvetően egy olyan célközönséget nek a történetét, világlátását próbálja meg feldolgozni, értelmezni, kontextusát tenni, amelyet én mozisként, ugye amikor nem annyi dolgot csinálok, akkor Budapest filmet vezetem, és mozisként ezt látom, hogy a egyik legnehezebben megközelíthető, megragadható néző réteg a moziban az a
tizenévesek kisgyerekeket gyakran látok a moziba, friss diplomás felnőtteket, családapakat, nagyszülőket is gyakran, különböző filmek, különböző okokból, például tínédzserek, ők tudták inkább nagyon nehéz megragadni a mozis formátumban, és ez a film erre tesz kísérletet, hogy a social media és ehhez kapcsolódó teljes társadalmi gubanc az egy átélhető és elég látványos film formájában táruljon föl. So this, when I'm not trying this festival, I'm trying cinemas, and I know for sure that one of the most complicated target audiences to reach out to are the teenagers. The small kids often come to cinema, people in their 20s, 30s and plus, they show up quite often, but teenagers rarely go to cinema. And this film has been another major attempt to address the topics of social media, their lives and the entire how social media affects likes and hates and shares and unshares and friends and unfriends and are mirrored in everyday life of a teenager. So it's a brief film, and I'm very happy that we got it from Japan so soon after its Japanese original premiere. A következő film, amiről beszélni szeretnék, ez is Japánból érkezett, egyet amúgy ölni. The English title is All You Need Is To Kill, if I remember correctly. Imádom a mind game filmeket, I love mind game films. I love Christopher Nolan, nagyon szeretem Christopher Nolannek azt a tehetséget, ahogy a filmet, aminek ugye saját időkezelése van, éljen időhurkok, időcsavarok, idődilemmák tükörpalotájává tudja változtatni, és ezért nekem ez egy automatikus szerelmem már csak a szinopszis alapján is, meg hát ahogy kinéz ez a film. So I like the mind-bending, time-bending mind films, and this is one of the good examples for that. Not to mention its very rich and enticing visuals, which we would see in a second through the trailer. Death is actually on my side. Only I know what will happen. It's just like a video game. I can always come back to life. Later today, these huge monsters will come out of Darrow. They'll kill us all. What are you drunk? Stop! Come back here! Who are you? Tell me everything you know. Every time you die, I return to mourning. Like you. If it's really trying to take over her planet, I have no other choice but to kill it. Everything's meaningless! It's not over. Not yet. Open your eyes! Rita! I'm the one who creates tomorrow. Nagyon jó érzés ezt a tényleg hatalmas vászton látni. Ez egy olyan film, és sokkal legtöbb animációja, meg hát a legtöbb film igazából ilyen, de ez különösen az, amit nagy vászton lehet itt ezen, ha jól rákelni, szerintem a trailer is erről tanúskodott. Egyébként meg volt előtt, hogy az a stúdió, amely Tekken Kreet, a Mind Game és más megszett filmeket készítette el, ez a Studio 4C.
akiknek hát mi nagy rajongói vagyunk, és nagyon örülünk, hogy ez a rajongás az némileg nem aszinkron, vagy egy picit kölcsönös is. Most ez a stúdió a 40. születésnapját ünnepli ebben az évben, úgyhogy tőlük most 2 filmet is kapom, 2 legújabb filmüket, az egyiket versenyben, a másikat versenyek kívül vetítjük le, majd talán szó esik a másikról is, de mindenképpen itt szeretem volna jelezni, hogy ha kapon ez a film miatt jön még más is, és reméljük, hogy a következő 40 évben is ilyen jó barátságban maradunk, nézőként is, meg fesztivál szervezőként is, a Studio 4C-nek a csapatával. Studio 4C celebrates its 40th anniversary this year. They are the makers of this film, All You Need Is Kill, and before that you saw in the trailer many films that mean a lot to us, and I'm very happy that their friendship and admiration towards this studio in the past years is not totally asynchronous, and they delegated 2 of their latest films to Anilogue, and I hope our friendship, mutual concordance would continue in the next 40 years as well. Now, this is a film which I don't have to talk about. Olaf, mi is elkötelezve a következő film? Köszönöm szépen, Tamás. Ez a film szerintem azért nagyon érdekes, mert egy szuper nehéz témáról szól, gyerekekről, ilyen háború helyzetbenes gyerekkatonákról, ugyanakkor ugyanegyszer ez a film ilyen rementeli is. Olvastam egy interjút a rendezővel, ahol azt mondja, hogy azért vállatta azt a nehéz témát, mert ilyen fekete-feheren látnak nyugati világban a gyerekkatonákat, mindenki ilyen gonosz, pici, 2 lábon járó lövöldöző robotoknak képzeli őket, és igazából ők csak gyerekek, ők nem, ők áldozatok a körülöttük levő világnak, és ha lenne választásuk lövöldözés és legozás között, akkor mindenképpen legozni is szeretnek. I'm very happy that I can introduce this film. I think this is like a really important topic. And it has this very poignant conflict in being like really hopeful and very uplifting, and at the same time talking about this terrible theme of the children stuck in war. So let's look a little bit into the film, and you will also see how the music of it actually also adds color to this film. És még nagyon érdekeseket kell mondanom, hogy ez a film bár nagyon-nagyon nehéz a témája, itt nem nyomasztó. Itt lehet, hogy vannak megrázó jelenetei, de a végére azért ez a remény marad. Szóval nem sírva jövünk ki a moziból, ami szerintem egy ilyen nehéz film, fantasztikus. So I really want to recommend this film because of this hope it instills the viewer up to this very difficult topic. Let's look at this trailer. D'abord, je m'appelle Biraima, j'ai 12 ans. J'ai peur de rien du tout. Je suis insolent comme la barbe d'un bouc et parle comme un vrai salopard. Moi, je suis un enfant des rues. J'allais plus à l'école parce qu'on disait qu'elle ne valait pas le paix d'une vieille grand-mère. Je suis qu'un gamin, et normalement un gamin poli, ça écoute. Le blabla, c'est pour les vieux. Je vais pas m'excuser de vous parler comme ça, parce que je suis maudit. Rien ne marche avec moi. Oui, je suis poursuivi par les Nyama de trop de personnes. Nyama, c'est une ombre terrifiante qui reste après la mort de quelqu'un. Et moi, il y en a trop qui me poursuivent.
Maintenant que je me suis présenté, je veux vraiment vous raconter ma vie de merde de maudit. Alors asseyez-vous et écoutez-moi bien. Écrivez tout et tout sur ma fucking life. Igen, nehéz bemutatott, a film erre hoz a megoldást. A következő film a Halál nem létezik, aktivistákról szól. Ennek a filmnek a különlegessége, ahogy a rendező használ a színt, ez egy kézzel rajzolt, a régi kézzel rajzolt egészes animáció, és itt a színnel is meseli. Azt mondja, hogy ez ilyen color field által meselés. De kind of a special thing about the next film that does not exist, that you're going to see a trailer or person, is the use of color. There somehow the color of the characters of the film become very much part of the mood and the surroundings of this movie. Van ilyen, hogy ha egy aktivista, aki gazdagok ellen harcol, bemegy az ellensége aranybalottába, akkor ő maga nem fehér lányként látszik, milyen néha a filmben, vagy zöld lány. Ott ebben az aranybalotában ő egy gyakorlatilag egy ilyen különleges, mintha egy fekete ébenfa szobor lenne, mint egy ilyen mű, amit szinten ez a nagyon gazdag család gyűjtött. Szóval nagyon érdekes, ahogy folyamatosan a változáskon vannak a környezete, a világgal együtt a karakter. So in this film, the characters sometimes when they're part of nature, they're green. Sometimes when there is a violent scene where there is a lot of blood, but this is not important, then this blood is not looking bloody at all. And sometimes they look like they are statues, part of their surroundings. Let's look into this trailer. És hogy azért szeretném elmondani, hogy az animációs filmesek nagyon-nagyon zseniálisak, egy csomó mindenben. Én azt figyeltem meg az elmúlt 23 évben, hogy a címadásról még lehetnek külön workshopok. Lehet, de jövőre csak egy címadás workshopot. Emlékszem, pár évvel ezelőtt nagyon nehéz volt sajtóképes közleményt kiadni arról, hogy a Csúdrány című film nyerte meg a nemzetközi zsűri fődíját. Itt is azért így nem tudom, észrevették ezt a mintázatot, hogy a halál nem létezik, egyetlen ölni. Kicsit a Fodorákosnak a hajbújét jutott eszembe, 3 negatív szó, nincs semmi baj. Szóval itt is igazából egy több pozitív filmet, csak a cím, hogy csak a címeket olvassa az ember, akkor így azt hiszi, hogy egy horrorfesztivált csináltunk, pedig nem, és nem csak de vannak horrorfilmék, persze, ha az kell, olyanok is van pultáról, de alapvetően így filmként nagyon érvényes alkotások. So we just explain here very briefly that even though the titles sound very negative, like that doesn't exist, all you need is skill and so on. The films are like mainly the titling talents of animation people needs some improvement in the future. Maybe we'll organize a workshop for that, but trust me, the films took themselves and don't be find the titling conventions of animation filmmakers. Here's the trailer for That Doesn't Exist. I love this film as well. Une fois lancé, on regarde pas en arrière. Si c'était à refaire, maintenant que tu sais ce qui peut se passer, tu ferais quoi? Hein? On pourra pas dire qu'on n'a rien essayé. És akkor hát még egy filmről kell szót ejteni, akik a fesztivál történetét velünk követték az elmúlt pár évet, akkor már biztos találkoztak a Degoradóval, amely egy rövid filmként egyszer már megnyert a fesztivál. Most ugyanazok az alkotók az egész estés kiterjesztett és hát teljesen új minőséget, új világot bemutató filmmel jelentkeznek.
a Decorado, Spanyolországból érkezett, és szintén versenyben van, és van aki elkísérte a filmet, mindjárt a trailer felmutatom, akkor utána beszélek majd erről is, de most már gyorsítok, mert miért futok az időből, és még sok mindent szeretnék mesélni elmondani, úgyhogy most már a címszavakban. Another feature film in competition is from Spain, Decorado. The filmmakers have been known to Hungarian audiences of Anilogue in the past years. The authors have been awarded a main award on this festival many years ago for Decorado, but not this Decorado. This is the feature Decorado, and the award-winning Decorado was a short film. This film is going to be accompanied by one of the creators, about whom I would speak after we saw the trailer of it. Buenos días, cariño. Buenos días, amor mío. Yo te quiero ver feliz. Pero es que siento que no valgo para nada. No necesito objetos, solo dinero. ¡Qué materialista! ¡Soy un pirómano! Tienes buena cara. Me fastidia ver a parásitos como tú. ¡Buenos días! Es que no sé si todo es real o es solo un sueño. Arnold, en este mundo es imposible soñar. ¿Y tú quién eres? ¿Soy un hada? Eso ya lo veo. No es síntoma de salud estar bien adaptado a una sociedad enferma. ¿Nunca os habéis preguntado qué hay más allá? Otro lugar, otra manera de vivir. ¡Yo quiero ser libre! ¡Solo tú puedes hacerlo! ¡Sigue el fuego, Arnold! ¡Sigue el fuego! Nuestra relación está destruyéndose y tú solo piensas en huir. El mundo es un maravilloso escenario, pero tiene un reparto deplorable. ¿No te da la sensación de que todo lo que nos rodea es muy extraño? Como si fuese un... Decorado. Es la función de alma tu vida. Hát ilyen Decorado világa, meg Alberto Vázquezéknek a világa, a cukiságnak és az abszolút brutalitásnak egy olyan öltözete, amit csak a spanyolok tudnak. So this is a very unique word, like on the crossroads of sweetness and absurd brutality. Coming from Spain, and also coming from Spain, the art director of this film is on jury with us this year, but not, of course, not during his own creation, Decorado, but discussing the short films that we have a competition together with Isi Grünberg, the award-winning Estonian director of Last Tab, like the 22nd Anilogue held end of 2024. José Luis Aguilera comes to us from Spain. He's the art director of not only Decorado, but also a film from Spain, an animated film from Spain that was in Hungarian cinemas as well, maybe last year or the year before, Robot Dreams, a Robotávok című filmnek az egyik alkotója, látványtervezője José Luis Agreda, aki a Decorádónak is a látványtervezője, és ő van a rövidfilmes zsűriben együtt az Isi Grünberggel, aki a legutóbbi Anilogue Warm-up 22-en a legjobb rövidfilmdíjat kapta meg. Hát most akkor visszajön, és ő ítél meg másokat együtt, harmadikért a rövidfilmes zsűriben pedig a Miki Lázer Katink van, aki nem messziről jön, csak a Pannonia stúdió környékéről, Lősből, egy kiváló magyar animációs alkotó, és nagyon sokat beszélgettem Katival ilyen-olyan filmekről az elmúlt években. Nagyon-nagyon szuper látásmódja van, és nagyon kemény nő, úgyhogy nehéz dolga lesz a másik két zsűritagnak, hogyha Kati valamire a tejébe veszi, hogy abban, aki esztétikailag igaza van, akkor ott egy másfél órás beszélgetés, ott mindjárt kijár. The third jury member is Kati Glaser from Hungary, and you're an animation director
for great talents and a very classy opinion, everything animated. Végül is José Luis nem csak zsűrizni fog, hanem tartnálunk egy mesterkurzust, vagy hát egy workshopot, és az itt lesz. Az itt lesz a Magvető kávézóval, a kaféban. Köszönjük szépen a vendéglátást, most sokat fogunk találkozni, és José Luis nem csak a dekorádóról, erről az új térnéről beszél, hanem a Robot Greensről, robotálmokról is, amelyet mondom, a magyar moziban már lehetett látni korábban is, a Pirexelke fesztiválokon nagy siker feladatot, és nagyon szép ilyen, teljesen más, mint a dekorádó. És ez itt a képen látszik, ez a vidám kalapos figura, ő fog itt ülni a helyemen, és sokkal szórakoztatóban, és sokkal izgalmasabb dolgokat tudna az old elimitén most, bár szerintem ezek is izgalmasak, például izgalmas lesz a rövidfilmes verseny, amiben ez a 3 zsűritag megmérkőzik, 26 film került, 23, 3 felvonásban vetítjük a rövidfilmes versenyblokokat, A, B, C, fantázia nevekkel láttuk el őket, és hát a szombati díjkiosztón mondja meg a zsűri, hogy melyik nyert. So our shorts competition, José Luis will hold a masterclass workshop here on the stage during the festival, telling about the making of Robot Dreams El Decorado, as well as during the shortened competition program, which was 23 films. This films, animated short films, valamelyikből egy félretbe is tettünk, ugye? Teljesen random, randomly we chose one of the films to show you, just to give the impression, csak hogy az impresszió meglegyen. Hát ilyen animációs vagy. Láttatok már hímzett animációt? Rendszerűleg ritka, amikor it's embroidery is the name for this animation technique, which I think this is the first time I see an embroidered animation. Maybe there are many, but not really, and many on TV or in general cinema. So it only fits the program of the very dedicated animation festival like this one. And another competition program consists of extra short, ultra short animated films, like films often less than 60 seconds. Van egy külön versenyprogramunkon, nagyon rövid animációk, a ultra rövid animáció címén fut, ez most már pár éve, és a zsűri ezeket is megnézi. Hát kapkodniuk kell a fejünket, meg nagyon-nagyon nagy koncentrációt igényel. Az animáció az hihetetlen tömör vizuális műfaj, tehát sokkal jobban izzannak a látórendszerben a szinaxisok, amikor egy absztrakt animációt kell visszapordítani, kognitív folyamatokra értelmezni tudjuk, meg kell fejteni, dekódolni kell az animációt, és akkor ilyen sűrűségben, ilyen dózisban kapjuk, hogy mondjuk ebben a 60-70 perces programban, nem is tudom, 40 film van benne, vagy végtől, ember legyen a néző legyen a talpán, aki ezeket így de az animáció mégiscsak meg tud úgy szólalni, hogy azonnal átcsatornázom, áthúzalozom az agyamat egy másik világba, akkor is, hogyha nagyon bilögöző vizuális megközelítések vannak. Ultra short animations are a tricky thing, because animation is a very compressed form of expression anyway. It really first your brain cells to decode the visuals in relation to a story that you normally just decode as you see with the naked eye and then live action film, and when this is compressed also in time, in duration, to less than 60 seconds, that's really something that trains your brain. I'll show you one example just very quickly.
Jól látom, a nevében pitchelték ezt a filmet, és hogy ez egy hozzánk nagyon közel álló élet azért, főleg, hogy magyar. No, Kreet, mert meginnál a mikrofon, a gyerekkérleket, azt hiszem azt mondtuk, hogy te mutatod be röviden, mert sem nincsen. Ennél próbálod már rövid lenni. Van kerekülmek a rövidfilmes versenyben, hogy ilyen 3 korcsoport szerint vannak osztva 6 éveseknek, 9 éveseknek, 12 éveseknek. Ezért például a gyerekfilmekből tartunk iskolás csoportoknak ismerítéseket, így igazából már a fesztivál előtt lehet őket látni hétfőn és kedden a Franciainvezetben, és a fesztivál alatt iskolanap reggelente órániában is, akkor hétvégén családdal is az órániában. Itt, amikor összeállítok ezeket a programokat, akkor természetesen itt a 6 évesnek is nézhető filmet lehet nézni 60 évesen is. Ugyanígy, mint a 12 pluszos filmet is szívesen nézünk felnőttként, és nem felnőttként nem mindig nézünk 18 pluszos filmeket. Szóval ezek szerintem tényleg itt mindenkinek szólnak, és mindig próbálok arra figyelni, hogy itt idén is gyerekeknek fontos témák vannak ezekben a rövidfilmes gyerekeknek készült műsorokkal, de tényleg szórakoztatónak is kell lenni, és jó élménynek, hogy itt szokjuk rá moziban járni már kiskorban, és azt nagyon látom a saját gyerekeimben is, hogy ez egy nagyon pontos dolog, hogy amikor moziba megyünk, akkor ez egy ünnepes jó dolog nézni. És nem egy kötelező iskolás programban most nézünk valamilyen fontos témába, csak hogy ennek mindenképpen szórakoztatónak kell lenni. I just very briefly told about the children's programs that are in 3 different age groups, but totally enjoyable for us as adults as well. So don't be afraid if you see a program that is 6+, it's still fun. És akkor vannak éveszesztes filmek is, amik családdal élvezhetőek, vagy gyerekkompatibilisebb. Tamás már mondott a Labirintust, ami 9 gyereknek nagyon szuper. Van egy másik anime, Ciao, a szellő hercegnő, ami a stúdióból szívből nagyon látványos, nagyon jó, de abszolút ilyen 12 éves kortól már élvezhető, elfogadásról szól, ugyanakkor egy látványos animáról van szó, és akkor van egy 6 pluszos összes animáció, amelyet a cseh, francia, szlovák, szlovén koprodukció, Mesek a bűvös kertből, nagyon aranyos sztori, a család elveszíti a nagymamáját, aki mindig mesére, de a mese ott van a családon, a nagyi halál után is, és a család maga újra kezd mesélni. Itt ugye Medinика visszajönne a családhoz a meséken keresztül, nagyon szép. And I also wanted to say that Tamás already mentioned Labyrinth as an anime that is also good for like very young public to watch, and perhaps like from 10, 12 years of age. But then there's also an anime which is called Ciao. It's also from Studio Porsi, and we programmed it for mornings and early afternoons, just because this is also something that you can watch together with the family. It's about being nice to each other, besides of being like really very spectacular. And then the stories from Magic Order. It's a really sweet story from the Czech Republic.
Let's see the trailer if it's very good for me. Jordan, here it is. Babi, můžeš nám vyprávět svoji pohádku? Ráda, pojďte děti. 1, 2, 3. Žili byli... Haló? Kde je babička? Ale já bez pohádky neusnu. 3 přísady. Ani o jednu víc, ani o jednu míň. Malou kočičku, obludné zvíře, pestrý pták. 1, 2, 3. Hej, jo! Děkuju, broučku. Tvoje vyprávění mi vrátilo radost. Oh yes, a workshopokról is akkor nagyon gyorsan. 3 workshopok is van. Az egyik a Visual Animation Workshop, ami inkább az animációs diákokról szól. Visual van segítségével a környező országokból is jönnek diákok Budapestre erre az éves találkozójukra, viszont sok program ebben a workshopon nyilvános, és például ezek a mesterkurzusok, amik itt lesznek, és a beszélgetések, ezek is ennek a workshopnak a részeit, hogy itt vagy abszolút itt a fesztivál alatt érdemes benézni a Magvetőbe, nagyon érdekes dolgok leszek. Ez a mesterkurzus Easy Günbektől, az észt rendezőtől, ez egy fiatal Jehan animációs rendező, aki most Berlinben volt versenyben, lesz a Luis Abreda, szóval itt sok érdekes program van, amire érdemes ide jönni. So one of our workshop is for animation students. And many of the workshop programs are actually open to the public as well. Luz Krosjan from the Miu Films is going to give a masterclass here, and our jury members, and there will be meetings with artists, like artist talks here in the mornings. So that it's a good thing to come by to Magvető café during the festival. The second workshop, a második workshop, amit szeretnek ajánlani, ez a Biblitika Hero workshop, amit a Dot and Line blogon csinálok időt, erre meg lehet dotandline@gmail.com címen jelentkezni. Ez is az Anilogue alatt történik, és a kiválasztott résztvevők ingyenes fesztivál jegyet kapnak. There is a critic writing workshop with a Dot and Line animation club. It is possible to apply to it with a Hungarian language film critique that you have already written. And then who is chosen to be part of this workshop, we get the pre-pass for the festival. És akkor a harmadik workshopunk egy filmes Morinokból tétsztátszát varró készműves workshop. Itt az Anilogue Molinóból is fognak varni jövőre. Idén még más filmes Molinokból vannak, és aztán vasárnap lesz az Urányiagon. We have a upcycling workshop in Urania on the last day of the festival, where it's possible to make your own what is it called? Like a little pad, like a money pocket purse. Yes, like to make a purse out of molinos. That was it. És szerencsére workshopokhoz nincs trailerünk, úgyhogy ennyire is gyorsabban tudunk haladni. Minden évben szokott lenni egy ország, aminek az animációit jobban megvizsgáljuk, és hát mivel a legutóbbi Anilogue hatalmas, meg hát utána moziban is, meg aztán az Oscar is a lettek urítottak nagyon nagyot, hogy az Áradás című film Gitz Zébelodisnak a filmje felhozta abszolút szemmagasságba az egész világon
világon a lettországi animációt, ami azért eléggé radaron alatt volt korábban, és azt gondoltuk, hogy most van az a remek alkalom, hogy megnézzük, hogy mi újság Lettországban animáció területen, és kincseket találtuk, és azokat minden is hoztuk. Egy egész estés külön is van, nem tudom, hogy van-e köztük, aki már gondolt arra, hogy létezhetnek livóniai folk horrorok animációs formában, de ilyenünk is van, livóniai folk horror, bizony jól hallottátok, és ez a Isten kutyája című középkori igazi dark balti sztori, nagyon-nagyon látványos, és hát az emlegetett meglepetés Oscar-díjas Gene Silberberg-nak egy korábbi rövid filmje, amiben már ott ketyeg egy kicsit a flow-nak, az áramlásnak a lendülete is, és látható a színefészik Bauman, aki szintén az egyik leghíresebb ebből az országból az animációs filmek nagy sztárja. Tehát lesz itt nézni, Neri azt mondja senkit azt, hogy lett animációról keveset hallottunk, mert nézni viszont van mit, és tényleg nagyon nagy már színvonalú, úgyhogy ezt most bemutatjuk őket. Itt azt hiszem, hogy egy trailer is van valamiből, gyorsan akkor belenézzük abba, és just that shortly our national focus is on Latvian animation this year. Latvian animation has made itself known by the recent animated Oscar Award for the best animated feature, but it's Zilberberg a pretty short film, will be all program as well as other great Latvian short films, and even a feature like the Livonian folk horror animated film, which is really a genre that you wouldn't come up by yourself unless you meet it on Anilogue. These are really great films, and Latvian animation has been much disregarded, underrated so far. Now we reveal why it was a mistake until now. Here's the trailer. I hope it runs well. If not, then we just we stop it. Jó, igen. Szóval akkor megyek tovább a következőre, és ezt csak nagyon röviden elmondom, az Animáté nagyon jó bevált, nagyon kedvenc program előnk, ez a szombat esti zárógála után kezdjük el, este 9-kor, és ilyen 3-ig milyenk az Uránia Nemzeti Filmszínház. Több névfelvonásban különböző rengeteg nagyon izgalmas filmet, tehát nyilván inkább éjszakára, inkább a felnőttságban való filmeket mutatunk be. Hagyományosan, és ez a hagyomány is kialakult, hogy nézzük, most már pizsamában járnak. És idén a felvonás közülben is gondoskodunk a szórakoztatásról, nem csak egy árufogadás keretében, hanem egy önismereti diszkóval is megkísérletezünk. Ez úttal, tehát nagyon-nagyon jó, és és nagyon animált, és hosszú esemény lesz az Animáté 28-án szombat este az Uránia éjjel hajnalig az Uránia Nemzeti Filmszínházba. Animated Night has been one of our brand program elements for many years. We stole it from the Anima Persos. We super saw it in the Belgian Animation Film Festival, and we implemented it on our old way. It's 4 acts starting on Saturday evening after the award ceremony and Dupin from 9 to 3 o'clock, I think, in the night or almost into the morning. Lots of animated films, mostly fit for the late night event, of course, and in the in betweens and in the breaks between acts of this show of animated short films, we have a self-awareness disco providing even a higher the spirituality, or no, just elevated mood. Many viewers in this tradition come to this show in pajamas, including myself. Pár szó a nagyszerű szponzorainkról, nagyon örülök, hogy újra csatlakoztak a pécsi mozik, és ismét itt lehetünk a
a Magvető kávézóban, és hát természetesen Lettországban franciák, de Francia Intézet mindig is partnerünk volt, hiszen Franciaországban nagyon-nagyon gazdag az animációs kultúra, ki nem hagynák, hogy minket támogatassanak, és itt tehát nagyon-nagyon sok mindenkinek köszönhetjük, hogy ezt összedobták pici pénzekből, de azért így csak meglettük. Kísérő programokról egy nagyon-nagyon röviden. Sorry, I thank for our sponsors. Just the previous slide was thank you to our sponsors. Kísérő programoknál nem is tudom, hogy... igen. Ez, bocsánat. El kell mondani, hogy mi ez. A Szimpakertben lesz tényleg a buli, és ott, amikor nem animációt vetítünk, akkor ott lehet a fesztivál közönségnek az alkotókkal, vendégekkel, zsűritagokkal lazítani, meg a Kaziba, a Kazici utcában, tehát több helyszínen is a Kazici utcában. Azért egy nagy eredmény volt az elmúlt években közösségi szavazásra, meg már egyszerűen Budapest fővárosnak a labossága megszavazta, hogy legyen zebra az Uránia és a Kazinci utca között, ez nagy vívmányunk nekünk is, évek óta akartuk, hogy a két helyszínünk között ilyen átjárás legyen, és ez meg is valósult, úgyhogy használjuk is ezt a lehetőséget a Szép Lakásban minden este báol, és ezt most elmondom gyorsan angolul is, our arts event with parties together with the creators, jury members, viewers. There's a party every night either Széplakerk or Kazi, so just in the neighborhood of our cinemas. So bear with us also outside of the animated shows. Széplakerk has appeared in one of the trailers or the opening film signal films of last year's ALSI International Animation Film Festival, the largest animation film festival in the world, because Hungary, like Latvia is in focus this year with us, Hungary was in focus last year in ANSI, and the French animation students created a number of animated intros for the festival, and I was so nicely shocked when I saw this one. Majdnem lefejeltem a ANSI-ban, ugye a magyar fókusz volt, azt tudtuk, már évek óta készült a magyar filmszakmára, hogy ANSI-ban a világ legnagyobb animációs filmek fesztiválján Magyarország kerül főszerepbe, ez ugye a tavalyi nyári kiadások volt ott ANSI-ban, de arra nem számítottam, hogy olyan szignálfilmekkel találkozom, mint ez. Mint it has. Úgyhogy a Szimplakert is megvan. Örök kis bágonyaknak azért, de csak azért, mert régóta helyszínünk, meg hát mi sem véletlenül vagyunk Szimpla film, igazából a Szimplakertben a kertmozit csináltuk először, és abból jött ki ez a 23 éves fesztivál. Úgyhogy szét a dolgok kik szépen körbeérnek lassanként, mint ahogy az én mondandóm is. So I'm very happy that Szimplakerk was made it to animation history through the ALSI Festival Cinematom. This is where we come from. We ran the cinema there before we started this festival. So it's a big circle which leads to a happy end, and it's also a happy end of our speech for tonight. Olyan szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet és elnézést, többen beszéltünk, mint amire tervünk volt, de hát tudtuk volna még többet is, ez vigasztalja. Köszönöm szépen, thank you very much.